Sziasztok! Ismét a Roblox nevezetű játékkal fogunk játszani, és most azzal fogok megpróbálkozni, és nagyon remélem, hogy sikerül, hogy hosszú videót csináljak, mert nekem egyszer se sikerült, az tudi. Nem tudtam, hogy hogyan kell, de drágalátós ChatGPT-nk ezt is megoldotta. Köszönöm neki innen is, mert ugye shorts videóban gyártottam egyébként már ilyen Robloxot, csak ugye akkor több rész kellett ugye belőle, úgyhogy játszunk újra. De hogy mit, azt nem tudom, igazából volt valami játék, várjátok. Yes, Punch Button Tower volt. Igen, ezzel izéltem, ugye játszottam. Viszont hát, ebből elég 2-3 rész kellett belőle, nem tudom. Jézusom, mi ez a Michael Jackson, ez biztos scary lehet, oda van írva amúgy. Punch Button Tower. Ez volt, ugye. Hallottam, hogy ennek van ilyen titkos átjáró, aminek amúgy nagyon örülök, de mindegy, azt hiszem... I don't know. Merre van? Oh, yep. És itt a semmibe sétáltak. Meddig sétáltak? Úristen! Hova kerültem, gát? Jézusom, eddig én ezt nem annyira láttam. Eddig nem is erdő volt itt. Amúgy szerintem most majdnem összes ember igazából szerintem azért játszik ezzel a játékkal, mert van itt egy titkos átjáró. Wow, de ijesztő. Na jó, amúgy biztos nem lehet annyira ijesztő. Én nem vagyok annyira ilyen félős, tehát engem nagyon nehéz megjátszani, de attól tényleg megjelek, hogyha valami nagyon random jön. Nem rossz kis pontom. De ezt itt... Jaj! Ez nekem arabnak tűnik. Jár rá, nem tudom mi az. Na, menjünk tovább. Úristen. Jézusom! Hova kerültünk? Sorry a karakteremért. Véletlenül kitöröltem a Robloxot is, eltűnt az egész karakterem, amiért nem értem. Szerintem jobb lesz nekünk, nem tudom. Így. Jaj, mi az a Bob? Befrendelt engem. Miért ilyen beteg ez a játék? Gyere, nem gondol. You have been cured by this expensive. Biztos. I have no time. Jaj, Levi! Kidobott a játék. Guys, kidobott a játék. Like, aki azt szeretné, hogy próbáljuk meg újra, jó? Az biztos, hogy kidobott, de ez elég érdekes, hogy így kidobott. Volt, amikor nem dobott ki, de oké, hát figyeljetek, én amúgy nem arra gondoltam, hogy tényleg ez lesz creepy, nem tudom, scary. Michael Jackson-os játékkal fogunk játszani, de hát így adódott. Yeah! Azaz! Amúgy ez az első videóm, a hosszú videóm, szóval írjátok meg, hogy szeretnék ilyet, vagy igazából úgy is fogok ezekre a banánok nem tudom látni.
YouTube még nem vesz észre. És sziasztok, hogy tudom, gyerekek is nézték a videót, de én nem tudom, de inkább így sétálok, ha megmutatom. Úristen! Fúj, de... Rohadjon meg. Bocsánat. Fúj, de akkor... Én látom, hogy nem lesz a... Hát, elnézést ezért. Legközelebb érdekesebb videót hozok, ez az első hosszú videóm. Köszönöm azért, hogy megnéztétek, figyeljétek, hát legközelebb keresek meg egy jó játékot, ahol tudom, hogy nem dob ki amúgy magától a játék, szóval legalább ez az első videóm, úgyhogy köszönöm, hogy végignéztétek, és reméljük a második nem lesz ennyire rossz. Sziasztok!